Nem sok ilyen őrült van, aki ilyen kézi munkát csinál már a mai világban. Az egy baromira összetett munka, meg azért itt személyre szabottan kell dolgozni. Tehát én a mai napig is izgulok. Nagyon sok emberrel megismerkedünk. Eljönnek egyébként az ország másik végéből is. Itt akkor le tudjuk venni a méretet, meg tudjuk beszélni a színeket, meg a fazont. Általában azért eltöltenek egy fél órát minimum, úgyhogy beszélgettünk. Én ugye cipőkészítő vagyok, nem papucsos, ilyen szakma nincsen már régóta. Most visszamehetnék a dédszüleimhez, akik papucsosok voltak, aztán két nagybátyám cipész volt, ezek mind Szegeden, mi kézzel varott cipőket készítünk mérték után, és tulajdonképpen az alapítvány keresett meg minket kb. 10 évvel ezelőtt, amikor úgy tűnt, hogy már nincsen, aki folytassa a Rátka Sanyi bácsinak a munkáját, vagyis ezt a hagyományt. Úgy gondoltuk, hogy ha már nincs nagyon, aki ezt tovább vigye, akkor nekünk ez kötelességünk. Ezt a papucsot akkor rendeltem Rátkai Sándor népművészetmesterétől, amikor a mester a Szegedi Múzeumnak ajándékozott 23 pár szegedi papucsot. Nem az az eredeti példány, amit a Sanyi bácsi készített, mert az sajnos, mikor elkészült és fölpróbáltam, akkor kiderült, hogy kicsi lett. És amikor berendeztük a látványműhelyt a Kis utcában Szegeden, akkor az első induláskor kevés volt a kiállítható lábbeli, és akkor én odaadtam a fekete bársony papucsomat, én meg kaptam helyette egy számmal nagyobbat. Egy múzeumok éjszakáján viseltem először, de azóta is mindig nagy ünnepi alkalmakra veszem föl. 2016-ban rendeztünk egy kiállítást a szegedi papucs történetéről, és akkoriban ismertem meg Attalai Zita cipőtervezőt, és akkor úgy gondoltam, hogy nekem kell egy ilyen, és akkor a sallai mesterék készítettek nekem egy ilyen Zita tervei alapján készült régi újszegedi papucsot. Tehát nyilvánvaló valamilyen szinten haladni kell a korral, meg a divattal is, tehát ezért is volt ez a közös fejlesztés az Attalai Zitával. Beszélgettünk, és akkor megkedveltük egymást, és akkor gondoltam, hogy összehozhatnánk valami koprodukciót. De azért túlnyomó többségben még mindig a hagyományost keresik. Menyecske táncokhoz, menyecske ruhához, egy picikét, mint a kezdene divatba jönni. Hát itt aztán alkalmazkodni kell a ruhához azért, mert ugye régen egyértelmű volt, hogy piros papucs volt a menyecske papucs, de most már azért csináltunk már rózsaszínet, világos kéket. Én ugye szegedi vagyok, Pesten élek, de eredetileg úgy volt, hogy Pesten lesz az esküvő is, és hogy gondolkoztam rajta, hogy hát mégiscsak Szegedet hogy tudnám valahogy így bevinni. Tulajdonképpen minden elem, minden motívum az a szegedi papucsnak a motívumai körül forgott. Ez egy bőrre kézzel hímzett papucs, amiből azt hiszem már nagyon nem gyártanak. Ez a legkényelmesebb 9 centis sarkúcipő, amit életemben hordtam. Amerikában megyek konferenciára, ahol beválasztották a kutatómunkámat szóbeli előadásra is, és hát eddig úgy voltam vele, hogy hát jó leszek, hogyha a poszter mellett állok sportcipőben, most mi van akkor, meg szandálban, de aztán úgy döntöttem, hogy csak csináltatok cipőt. Nem vagyok kifejezetten hagyományőrző, viszont nekem jól esik az, hogyha támogatom azokat, akik ilyesmit csinálnak. A török megszálláskor vették át a magyar mesterek ezt a technológiát tulajdonképpen, meg a formát is, mert eredetileg ez egy ilyen lapos sarkú, hegyes orrú kis papucs volt, jobb és bal lába nem volt akkor még, de egyébként a lábbeliknek még nem, és ez megtetszett itt a szegedi csizmadiáknak, és ez úgy került az utcára, amikor a nagy árvíz után kikövezték Szeged utcáit, akkor kezdték el hordani, mert előtte ugye sáros utcák voltak, és célszerűbb volt csizmával meg bocskorba járni. Régen, mikor 40-50 papucsos volt Szegeden, akkor mindegyik papucsosnak meg volt a saját mintája, de a virágok, meg a pipacs az ugyanazok voltak, csak mindig az elrendezés változott. Általában a papucsos feleségei hímezték ezeket. De azt tudni kell a bojtos papucsról, hogy az egy otthoni viselet volt. Igazából az úriasszonyok megirigyelték az egyszerű menyecskéktől ezt a szép színes lábbelit, és ekkor készült egyébként erre a célra ez a jobbos-balos bojtost. És ezt a vendégfogadáshoz hordták
pongyolához, selyempongyolához főleg. Kalocsai születésű vagyok, és készültünk a párommal a Fülöp Ferenc szóló táncversenyre. Ide csak hagyományőrző táncosok mehetnek, és erre az alkalomra szerettem volna egy új papucsot készítetni. Régen is amúgy a nagy többség a Szegeden készítette a papucsait. A bársonyt elküldték nekünk kiszabva, ott az asszonyok rajzolták rá a mintát, valamint az asszonyok hímezték ki, és utána postáztuk vissza, és ugye Szegeden állították össze magát a papucsot. Megvannak az alapmotívumok, amik hasonlóak, de két egyforma csokor nem nagyon található. Annak, aki soha nem táncolt papucsba, annak sokszor nehézséget okoz, de ugye Kalocsa vidékén is jellemző, úgyhogy igazából gyerekkorunk óta ehhez szoktattak minket. Hát először is meg kell venni a boltba a bársonyt, meg a bőrt, és a bársonyra rádrukkoljuk a mintát, elvisszük a hímzőasszonynak, aki meghímzi szépen, utána visszahozzuk, kiszabjuk a felső részt, mert a fejet ezt a feleségem készíti, és utána kerül a papucsoshoz. Az én vagyok, és akkor én meg összerakom. Van, aki beleszeret egyébként, mert kaptafákon is változtattunk, tehát azért ezek a régi kaptafák olyanok voltak, például az egylábas is, hogy azért taposni kellett egy darabig, mire lábra illő lett. De ezeket már mi úgy dolgoztuk ki, ezeket a formákat, hogy egyből, amikor belelép, azért ez kényelmes. Hát azért természetes anyagokból van, minden bőrből van a bél és a talp. Tehát jó a lábnak, jó a sarokmagasság, úgyhogy most már azért hordják utcán is, tehát én szerintem a mai világban nyugodtan fel lehet venni, meg a mai divatba is be lehet illeszteni. 4 papucsom van, egyik szebb, mint a másik, és ő az első pár. Ezt kaptam a barátnőmtől, én nem vagyok szegedi. És szerintem az a 10 év, amit itt töltöttünk, és befogadott engem szegediként, ezzel próbálta jelképezni. Kimentem hozzájuk Röszkére, és ott válogathattam a bőrök közül. És ez a szürke nekem nagyon megtetszett. A Tibor javaslatára került rá éppen ez a minta, éppen ilyen megoldásban, és azóta is hordom, ez volt 3 éve. 24 órát lehet benne dolgozni, jönni, menni, ülni, állni. Már én is szegedi vagyok. Nem attól, hogy itt született a gyermekem, meg itt élek már 30 éve, hanem a papucsoktól. Nyilvánvalóan könnyebben is lehet pénzt keresni a mai világban, tehát ezt nem lehet 2 hét alatt elsajátítani. Hát apám mondta mindig, hogy elmegy 100 ember hegedülni tanulni, abból nem lesz csak 1 vagy 2 hegedűművész.